Sziasztok! Én Lakat vagyok, és itt ül mellettem Goku. Sziasztok! És most mi a játszunk? Amnézia. Ja, ennyi. Amnézia. Kannibalizm pálya. Kezdhetjük is. Lakat. Motherfucker. What's the problem? Mi ez a szar? Úgy ez egy custom story, jó? Azért... Ezt mondjuk el. És ez az első videónk, úgyhogy csak jó kommenteket akarunk. Utri lesz. Gyerünk már! Igen, András fél. Goku vagyok. Na. Jó, oké. Na. Mi ez? Lag. Mi ez a lag? Véres kemence, itt járt a télapó. Te kiűztük innen. Be akart lopozni. Jó. No és. Levél. Na, leszarom. Jó, nem érdekel. Stercser. Egy. Madafaka kés, dobjuk be. Hova? Az órába. Órába. Nem az orrába, hanem... Az órát mondtál. Mit? Na. Menjünk. Ott van valami csillog-villog. Tűzszerszám. Gyorda. Hát... Na most jól kezdődik. Te úristen, megint beverem a térdemet. Nem fogod bevenni. Gyökér vagy csak azért vetted be. Mi az? Egy kulcs! Bunky. Még egy tűzszerszám. Ki volt az? Igen? Nem érdekelnek a hülye számaid. Mi ez a szaj? Elállja az utamat. Ez nyílik. Oké, ez zárva van. Talán a kulcs. Nem nyílik. Mindenhol sötét. Itt a nappali. Ez a francba. Ezek fogom ledobni. Azt a... Kirakott oda föl. És ráadásul kívül van. Nem, belül van. Tényleg. Gyerünk, szedd le. Francba. Akkor használjuk nagymama székét. Hoppá. Na mi a? Tényleg. Ez is minden. Ez lényeg meg legyen a lámpás, hogy lássunk is valamit. Gránit. Ez a gránit. Nem érdekel. Madafaka. Futkassunk. Nem nincs itt semmi. Van itt minden. De búcsúba. Persze. Rohadt kenyér. Beengednénk egy-két lom is, nem érdekelnék a zombik. Jaj. Te láttad ezt az ajtót? Én mindent látok. Jössz meg! De jaj! Leköpi a kezemet. Nézd meg! Engem nem lakatnak így. Jó van. Hellbe! Azért ide jöttünk, hogy kapjunk még egy kulcsot, és nem tud... De úgy... Basz! Szaladjál! Futás! Nem történik semmi. Tudom, ez rosszul, tudom. Ezt észre se vettem. Megint bevertem a lábujjamat. Na az ugye. Még itt vannak alapunk a kábelek, úgyhogy... Fény! Sötétség. Jégtől, nem levél. Égessünk el Bibliát. Ez mi az? Van még egy kulcs!
Ez az... Ó, ez mi? Ez van ott? Nincs. Most suttogjál, mert nem hallják a névét. Jó, akkor Ja, azt a esetleg megnézik. Jól van. Minden szárva van. Értetlen. Csak találjuk már meg azt a rohadt lámpást. Nem látok hol. Lámpás. Jó, Meg most egy nem pár ér. valami. Rakjunk bele olajat. Ez a szlavnál. Minek ennyi szaros levél? Ott se olvassa senki. Valaki csak elolvassa. Pumpit. Spritzengut. Hülyeségei. Itt jöttünk be a házba. Ez még mindig zárva van. Itt mi van? Nem úgy. Kettő is van. A francba. A francba. Miért nem nyílik egyik se? Nem. Ezt már előbb próbáltad. De érted? Yeah. Úgy szeretünk egy másik kocsit, úgyhogy ne értetlenkedjél. Ez is... yeah. Hát ez borzalmas. Porta raktál. Igen. Mi ez a... Így én is tudok zongorázni amúgy. Azt hiszed nekem nehézségbe ütközik, hogy én így zongorázni. Közelebb vannak. Zaj vagy mi? Szobrok. Mesztelen emberek. Egy felakasztott tetovált hasú ember. Egy kulcsa a második emelethez. Mi ez? De erősek vagyunk. Semmit nem. Amúgy jó az a játék, a grafikája az... Az is jó. Krumpli. Pityóka. Rohadt kenyér. Felakasztott disznók is vannak. Minden van. De még mindig ez a hang, ez a zongora hang. Nincs itt zongora. Viseltelek. Jó. Nem is tudom. Valamit itt hagytunk. Ez a körül. Mit hagyhatnánk mi itt? Semmit. Vasat, hülye vagy. Gyönyörű. Ez pentagrammal. Na mennyi Mi az a már innen? pentagram? Mit ilyen? Úgyis ezt is kommentben meg fogjuk kapni, hogy mi az a Hogy- pentagrammal. Meg hogy mi vagyok ilyen. Az nem kell. Legalábbis. Milyen? Hol? Jó. It's here. Nem érdekel. Ilyen it's here, azt hol olvastad? Arra van írva. Jaj, rosszat nyom. It's here! Ja. Na látod. Mi van it's here? Oké, már értem. Hogy kerültem ide? Volt az. Azt nem kurva. Ki az ott? A kaszás. Most megfordul. Lecsőjtsen. Aha, hogy mi, hogy megfordul? Igen, és most elnyújtam. Biztos. Meg, bőzsön. Erre jön a kaszás. Hol a kaszája? Krumplis. Jézusom. Ez ilyen... Nem is tudom miért. Mi ez? Ha, ez vagy! Futás.
Úgyse én utánok, mert hülye. És azon gondolkozik, hogy kidobta hátba dobozzal. Miért olyan? Csupa. Húsz. Mehetünk tovább. Ó, akkor használjuk a kulcsot. Úristen! Azt a Mi? Itt valami leesett, te hülye. Amit láttam. Fújj már! Ott van. Tedd le! Szerintem nem hallott meg. Ó, de meghallott. És... Ha megöl. Nem fog megölni, na. Én túlélő vagyok. Menjél oda! Laggolunk. Menjél! És nem, oda megy. Meg felfutunk mellette. Ne depresszióskodjál. Nem depressziós. Ó, eltűnt. Ha! Eltűnt. Hát igen. Az... Jó, nincs kulcs. Semmi probléma. Kifogy mindjárt az olaj. Ó, oroszlán ember. Kiszart nekem egy tűzszerszámot. Sas. Hát ez gyönyörű volt. Végülis ez csak videóban lehetett belebefegni. Más különben nem is. Én szerintem nem hallottál. Itt nézd, ez a sas. Azt hiszed csak én büfögök videóban. Az engem nem érdekel. Úgy gondolod? Jaj. Úgy van, vegyél zárva. Ó. Doboz. Milyen szekrény, nem is tudom. Gomba. Meg egy előre oda. Nyisd ki azt a szőr. Nincsen benne semmi. Mert én azt mondtam. Eddig. Ó. Borzalmas. Na jó van. Nem érdekel. Don't care. Istenem. Istenem. Tényleg. Mi van még itt? Mi rögsz? Én itt el vagyok magamnak. Elmondhatná nekem. Mi ez? Jól van. Akkor itt mi van? Tartok egy kulcsot is. Persze nem használom tőle. Akkor ide. Oh yeah. Hoverfolt. Itt mindenhol van. Ó, nem csodálom, ilyeneket tartanak a fiókba. De hoverfolt. Zoknik mellett. Így. Kések mellett. De amúgy így érted, hogy ez egy ilyen, mit tudom én, ilyen 1600-as évekből egy vár, de ilyen fűrészkorong, meg ilyenek vannak benne a házban. Ilyen van, tehát... Szerintem hogy? Ilyen biztos van, volt régen is ilyen oszlop. Feltalálta Da Vinci. Igen, valószínű. Rohadtalma, igazi? Jézus. Hoppá. Rakjuk fel az asztalra. Nem, vigyük magunkkal. Minek? Hogy eltaszítjuk a sátánt. Sátánt? Jó. Magammal viszem. Úgyis te hívő vagy. Távazz! Mi ez? Hogy ne romlik elmeállapot. És Jézus is elájult. Ragd már le! Jó. Elmeállapot. Pont. Igen. Kancsó. Ez egy bowl. Köcsög. Mi ez az effekt? Ez az zombi effekt. Jasztal? Képzelődünk, na. Most Szerintem jön erre valami. Ja. Mit gondolod? Most mit kell csinálni? Szerintem be kell volni. Elóra a szekrény. Ott még van egy.
Ó, de idegesít ez. Ez a szar. És mit kezdett csinálni? Ez elmette meg ezt a szőnyeget, akkor is lefolyott az egész játék. Te is. Na jó, ott hagytuk Jézust. Úristen. Hová tűnt? Ja, itt van. De amíg nem vettük, nem romlott az lapot. Meg vagy Jézus, a franc. Mi az, hogy amíg nem vettük fel, nem romlott el málapot? Amíg a Jézus nem Hát vettük. ez nem is Jézus, te ugye? Az egy kett. De amúgy valami rossz ómán van. Úristen. Az ott mi az a fejcsillogó? Ott, amerre nézek. Nem, értem. Hát ez gyertya. Merre nézel. Ó, talán működik. Azt hittem. Én is. De valami van. Bazd meg! Úristen! Mi ez? Jó, hogy belaggolt. De nem akarom tudni, mi lesz, ha megfordulsz. Nem akarok megfordulni. Mi ez a lag? De mi? Ó, Szász, motherfucker! hová került az ajtó? Madarak csiripelnek. Szerintem nyikorgás. Ez madár csicserés, mit kell Mondom, hogy kötekedned, nyikorgás. mindig látod? Zúg a patak. Jó, Hallod? oké, ez a patak zúgás, meg nyikorog a víz. Ó, vég. Milyen hálóinged van? Milyen hálóing. Ott van a kezén! Hálóing! Az a pizsama. Pizsamában plangál egész mam. Persze. Ez a lag, ez Hát volt. jó mondjuk, hogyha zombikon tanga van, akkor azon már nem lepődök meg.